Gazi rendőrnek jelentkezik. A személyzet is sandán néz rá és kérdezi. Érettségie van? Hát persze, mit képzel rólam? Csak hirtelen nem találtam meg otthon a bizonyítványt. Hát jó, akkor felteszek egy kérdést. Például tudja ki az a Babics Mihály? Hát honnan tudjam, nem lakik a mi utcánkban. Na Gazi, akkor menj haza bizonyítványodért, és deríts ki az a Babics Mihály, de nagyon gyorsan. Gazi hazaér, majd megkérdezik otthon. Na, felvettek? Mi az, hogy felvettek? Már ügyem is van. Meghal a mérnök, az orvos meg a cigány. Szent Péter kérdi tőlük, hogy mit szeretnének a ravatalnál hallani a gyászolóktól. Mire a mérnök? Itt nyugszik a műszaki tudományok pótolhatatlan nagysága. Az orvos. Az emberiség jótevőjétől vegyünk most búcsút. Na és te cigány, mit akarsz hallani? Kérdezi Szent Péter. Mire a cigány? Oda néz, mozog. Az öreg vajda állítja, hogy őt bárhová viszik kocsival, még bekötött szemmel is megmondja, hogy hol járnak, elég, ha kiteszi az autóból a kezét. Na, erre többen kíváncsiak, ezért elhatározzák, hogy elviszik bekötött szemmel az öreget, és ha tudja, hogy hol járnak, kap egy aranygyűrűt. Az első helyen, ahol megállnak, az öreg kiteszi a kezét, és érzi, hogy azt többen csókolgatják. Semmi kétség, a cigány gyerekek óvodájában vagyunk, mondja, és igaza van. Mennek egy órácskát, újra megállnak, kiteszi a kezét, leköbbösik. Na, most a bőrfejűek bázisán vagyunk, és most is igaza van. Újra mennek egy órányit, megállnak, amint kiteszi a kezét, erre lelopják a karóráját. Semmi kétség, hazaérkeztem. A polgármester megszólítja a cigányt. Te Gazi, neked is kell lámadót fizetned? Hát azt meg mi a fészkes fenének? Hát abból tudjuk a falut szépíteni. Akkor az közügy? Hát persze. Ajaj, attól én 10 évre el vagyok tiltva. Akasztják télen a cigányt. A hóhér megkérdezi tőle. Na, mi az utolsó kívánsága? Hát, ennék egy kis málnát. Megőrültél, cigány? Télen málnát? Hát, megvárnám, ha lehet.